Jó reggelt kívánok, sziasztok! Szemgály Zsú vagyok, és úgy döntöttem, hogy elkezdek készíteni ilyen kis reggeli videós összeneteket. Először is bocs, hogy nincsen levéve rólam nappszem, meg az hogy rajtam van, ezt jól megfogalmaztam, de egyszerűen kiég a retinám még így is, tehát nem veszem le, mert csak hunyorognék, úgyhogy ez most így marad. Nos, hát igazából arról szeretnék ma beszélni egy picit, de először megmutatom a terepet, hát ha esetleg nem ismernéd. Ez a Millenáris Park, és hát igazából innen nem messze dolgozom, és olyan jó érzés ilyenkor reggel beülni egy picit, és élvezni a nyugit, ami még most itt van. És hát ez ilyen elég szabadságérzetet ad nekem. Na, az a helyzet, hogy itt baromira elkezdtek járkálni a népek, úgyhogy most azt hiszem, hogy nem fogok túl sokat beszélni, de csak úgy kérdésszinten meg úgy próbáld egy kicsit átgondolni, hogy neked mit jelent az, hogy szabadság. Hát hogy érzed magad, amikor szabad vagy, akár a magánéletedben, akár a munkádban, akár bárhol máshol. Mit jelent neked a szabadság, és mikor érzed magad szabadnak? Jó, úgyhogy ezt egy picit gondoljuk át. Mindjárt folytatom. Elmondom. Na, bocs, csak gondoltam, hogy megvárom, még elpályáznak itt előttem az emberkék. Na, úgyhogy nekem például az is jelenti a szabadságot, hogy fogom magam, ide kiülök, elkészítek egy videót, azaz felveszem, mert még ugye elkészíteni nem készítettem el, az csak akkor lesz elkészítve, hogyha feltöltöm, meg kicsit megszerkeztem. De ez is egy ilyen tök jó érzés, hogy meg egy csomó emberen például azt látom mostanában ismerőseim között is, vagy közül is, hogy azt kiposztolják még a Facebookra, hogy kimentek mondjuk egy kertbe, vagy egy ilyen vendéglátóipari üzemegységbe, egy ilyen kinti részre, és ott dolgoznak, és tök jól érzik magukat, vagy a Balcsin, vagy úgy bárhol, ahol kedvük szóljon egy laptop segítségével, vagy akár egy telefon segítségével is, ha úgy adódik. És szerintem ez azért elég jó érzés, hogy nem vagy helyhez kötve, nem vagy annyira emberekhez kötve, hanem hogy egy kicsit úgy tudsz magad lenni. Persze aztán ugyanúgy hatékonynak kell maradnod, tehát van, akit azért gondolom, veszélyes az, hogyha nem állnak ott mellette, és nem idézőjelbe hajtják. Engem például nem. Tehát én abszolút mondjuk el vagyok így visszaemlékezve a múltra. Volt olyan időszakom, hogy volt egy otthoni munkám is, és tök jó volt, én nagyon szerettem. Fordítottam egyébként egy újságba. Nem tartott sokáig, csak szerintem egy 3-4 hónapig, de akkor még a munkám is olyan volt, hogy megtehettem, hogy mondjuk éjszaka is fönn vagyok sokáig, és akkor csinálom, és akkor megcsináltam. És ez olyan jó érzés volt, hogy igazából nem kell neki kezdenem mondjuk reggel 8-kor, hanem amikor akarok, és akkor bekezdem akkor, amikor akarok. Csak lényeg az, hogy legyen kész időre. Úgyhogy nekem ez így mondjuk eléggé fontos lenne és lesz majd a jövőben, hogy ne az legyen, hogy az ember beül egy irodába, aztán ott eldolgozgat este 5-ig, vagy 6-ig, vagy ameddig szokott, hanem úgy egy kicsit kötetlenebb legyen az egész. Tehát, hogy másnak más jelent a szabadság. Nekem például azt is jelenti. Na, akkor azt hiszem, hogy most ennyi. Legyen szép napod, és folyt köv. Hello!